így rákészítettem volna. Mi van? Milyen nem jó? Igen, utána éreztem ő is, hogy nem minden, mert az a baj, mert tényleg is lett az a véget. Egyszer mondom, mire lehet tessék kapni. Azt mondjuk, a földre? Jaj, de legalább nem rajtam lesz a... Igen. Vagy... De amúgy szerintem az lett volna az alap, hogy ide kiírja. Volt egy ember és egy jelent rakva. Ja. Hát ezt majd jelez neki. Mert én tegnap mondtam neki a dolgokat, amik történtek, hogy mire kell majd figyelni. Hát ja, azt ezért nem tudtam beszélni.